Az új helyi iskola diákjai és szülei gyűltek össze péntek délután az intézményben, ahol az iskola kórusa adott jótékonysági koncertet. A fiatalok a jó cél érdekében álltak közönség elé, hogy a befolyt adományból az iskola udvarát felújíthassák, rendbe tehessék. Az eseményre produkcióval készültek az idősebb diákok. Ébredező fák és borostyán indák, borzolják föl, szendelgő bőrön. És a legkisebbek is. De volt olyan is, aki már elballagott az intézményből, de fellépett az adománygyűjtő koncerten. Nem csak a diákok, hanem a tanárok is a jó ügy mellé álltak, így a főként az iskola tanáraiból álló énekkar is fellépett a hangversenyen. Az esemény egyben diátadó is volt, ugyanis nemrégiben az Örökségünk mozgalom pályázatán vettek részt a diákok. A dal megtanulása egy körülbelül 4 hetet vett igénybe, és ezután a hangfelvétel következett, a hangfelvétel után pedig a videóklip készítése, amelyben nagyon sokat segítettek a diákok ötleteikkel, hogy hol és miképp készítsük el ezt a videót, hiszen ez a videó róluk szól. Ugye a dalban is benne van, hogy megtanulom, megőrzöm, tanítom, továbbadom, és ki más adhatná jobban tovább, mint a gyerekek. Megtanulom, megőrzöm, tanítom, továbbadom, a szüleim nyelvét a gyerekeim hangján elkopni nem hagyom. Ez az a kis film, amivel a diákok a pályázat legkreatívabb videója díjat nyerték el, amiért az iskola vezetőjétől vehettek át egy oklevelet, egy emlékplakettet, mindezek mellé pedig 100 000 forint pénzjutalom is járt.